Bonjour à tous. Je suis sœur Claudia. Mindenkit köszöntök, Claudia nővér vagyok. Je suis italienne, mais j'habite en France depuis 10 ans. De 10 éve Franciaországban lakom. Donc je vais parler en français avec un esprit plutôt italien. Franciául fogok beszélni, ilyen olasz lélekkel. Avec mes mains, avec ma voix un peu forte, un peu puissante. Úgyhogy a kezeimmel fogok beszélni, és egy kicsit hangosabban. Et je remercie déjà le Saint-Esprit et sœur Véronica de me traduire en anglais. És hát már most megköszönöm a Szentléleknek és Veronika nővérnek, aki mindezt lefordítja. C'est la première fois que je parle avec une traduction, donc j'espère que ça va bien se passer. Most történik először, hogy fordítással beszélek, úgyhogy remélem jól sikerül. Alors, les thèmes de notre camp, c'est la paix. A táborunknak a témája a béke. Et pendant ces 3 jours, avec vous, je vais faire un petit parcours sur la paix. És 3 napon keresztül a béke témáját fogom megközelíteni. Aujourd'hui, nous verrons la paix comme don et combat. Ma olyan szempontból közelítjük meg, hogy a béke, mint ajándék és küzdelem. Demain, la paix comme un processus de pardon et de réconciliation. Holnap a béke, mint a megbocsátás és a kiengesztelődés folyamata. Et samedi, la paix comme le bonheur et la liberté. Szombaton pedig a béke, mint boldogság és szabadság. Alors, si vous êtes prêts, je vous demande juste de fermer les yeux 10 secondes et de vous dire en vous-même, avec une grande simplicité, qu'est-ce que c'est la paix pour moi? Qu'est-ce que je mets derrière le mot paix? És ha most erre készen álltok, akkor arra kérlek benneteket, hogy csukjátok be a szemeteket 10 másodpercre, és kérdezzétek meg magatoktól, hogy számomra mit jelent a béke. Saint Paul, dans l'Épître aux Galates, chapitre 5, il nous dit « Voici les fruits de l'esprit, amour, joie, paix, patience, bonté, bienveillance, fidélité, douceur et maîtrise de soi. » Szent Pál a Galatákhoz írt levél 5. fejezetében beszél a lélek gyümölcseiről, és ezt a felsorolást adja: szeretet, öröm, békesség, türelem, kedvesség, jóság, hűség, szelídség, önmegtartóztatás. Alors c'est un seul fruit, un seul, c'est pas au pluriel dans la parole de Dieu, c'est un fruit. De fontos, hogy Isten igéje azt mondja, hogy egy gyümölcs van, mais qui est, comment dire, multiple. L'Esprit Saint, il se donne à reconnaître de façon multiple. De sokféle megnyilvánulása van. A Szentlélek sokféle megnyilvánulását adja az egyetlen ajándéknak. Un fruit, c'est la fin de quelque chose. Ça commence avec une petite graine qui pousse, qui donne de feuilles. Donc le fruit, c'est à la fin. A gyümölcs az mindig valaminek a vége. Először van a mag, aztán az növekszik a növény, és a végén lesz a gyümölcs. Donc la paix, c'est pas le début, mais c'est la fin d'un processus. A béke tehát nem a folyamat elején van, hanem a folyamat végén. Mais il faut s'entendre bien. Qu'est-ce qu'on met derrière le mot paix? De értsük jól, hogy mit is értünk béke alatt. À l'époque de Jésus, la paix, c'était la paix pour le monde grec et le monde romain. Et en gros, la paix, c'était l'absence de la guerre. Jézus idejében, hogyha a görögök vagy a rómaiak megközelítését nézzük, a béke azt jelentette, hogy
a háború hiánya. Et bien évidemment, c'était entre une guerre et l'autre. On faisait la paix entre une guerre et l'autre. És hát természetesen a béke az két háború között volt. Le concept de paix comme quelque chose de personnel, comme un bien, comme un état personnel, c'est absent de la littérature grecque. Ça n'existe pas, c'est une nouveauté que le Christ a apportée. A béke, mint személyes ajándék nem létezik a görög vagy a római világban. A jézusi megközelítés, ez a belső béke, ez egy újdonság, amit Jézus hozott. Jésus reprend le concept juif de shalom. Jézus a héber fogalmat hozza, a shalom fogalmát. On verra plus tard, mais le shalom, c'est un bon rapport avec les choses. C'est un état d'abondance. Erről majd még beszélni fogunk. A shalom valami túlcsorduló jelenlétnek az ajándéka. Mais Jésus ajoute quelque chose dans l'évangile des Jean. Il dit, je vous laisse ma paix. Jézus hozzátesz még valamit, amit János evangéliumában olvasunk. Az én békémet adom nektek, az én békémet. Alors, en nous, il y a un peu toutes sortes d'idées de qu'est-ce que c'est la paix. Valószínűleg többféle elképzelésünk van arról, hogy mi a béke. Dans notre monde, la paix, c'est une trêve. A mai világunkban a béke az a háború közötti szünet. Il y a la paix quand un de deux perd et l'autre gagne. Amikor az egyik fél győzött, a másikat legyőzte, és a kettő között tűzszünet van. Et parfois, celui qui perd, il est même détruit. Détruit, il n'existe plus. C'est qui perd, c'est la paix, parce que l'autre. És olyan is van, hogy az egyik ellenfelet ugye elpusztították, és azért van béke. Ou encore, la paix, c'est quand je m'échappe des conflits. Vagy a béke lehet az is, hogy éppen elmenekülök a konfliktusok elől. Donc, il y a un conflit, mais moi, je trouve moyen de me défiler. Van egy konfliktus, de én valahogy kilépek belőle. Le conflit est toujours là, mais ça me touche pas. A konfliktus továbbra is létezik, de én valahogy kijöttem belőle. La paix dépend des situations autour de moi. A béke attól függ, hogy milyen helyzet van körülöttem. Mais le Christ ne me donne pas cette paix. De Krisztus nem ezt a fajta békét adja. La paix par le monde dépend du contexte. A világban a béke attól függ, hogy milyen kontextusban vagyunk. Avec Jésus, c'est sa personne qui me donne paix. De Jézussal az ő személye adja a békét. Si ma paix vient du Christ, alors je peux être en paix même dans un contexte qui n'est pas paisible. Ha Krisztus adja nekem a békét, akkor is békében lehetek, hogyha a körülöttem lévő kontextus nem békés. Et je pense que la plupart de nous se trouvent parfois dans des contextes qui ne sont pas paisibles. És hát a legtöbbször olyan környezetben vagyunk, ami nem békés, és így kell megtalálnunk a békét. Donc ça nous intéresse la paix du Christ. Ça nous intéresse. Úgyhogy tényleg érdekes és fontos számunkra, hogy Jézus hogyan adja ezt. Toujours Saint Paul nous dit, c'est le Christ qui est notre paix. De deux, les Juifs et les païens, il a fait une seule réalité. Par sa chair crucifiée, il a détruit ce qui les séparait, le mur de la haine. Szent Pál mondja az Efezusi levél 2. fejezetében, Krisztus a mi békénk, a kettőt, a zsidókat és a pogányokat egyé tette, keresztre feszített teste által lerombolta a köztük levő válaszfalat. La paix concerne les relations. A béke, a békesség a kapcsolatokra vonatkozik. La paix, c'est une dynamique, c'est la façon par laquelle je suis en relation. A béke azt a dinamikát fejezi ki, hogy hogyan vagyok én kapcsolatban. Si je veux me battre, si je veux être en guerre, j'ai toujours des raisons pour être en guerre.
Mindig van okom arra, hogy háborúzzak valakivel. Si je veux me rappeler de tous les mal qu'on m'a fait, eh ben, j'ai une très bonne mémoire. Hogyha arra kell emlékeznem, hogy milyen rosszat tettek velem, akkor nagyon jól emlékszem. Le psaume 33 dit « Cherchez la paix, poursuivez-la ». A 33. Zsoltár azt mondja, keresd a békét és járj utána. Notre paix, c'est un choix. A békénk az egy választás is. Un choix profond de notre cœur. A szívünk mélyének a választása. Une porte qui s'ouvre. Egy ajtó, ami kinyílik. Si nous sommes sincères, nous pouvons dire que nous avons un peu du mal à ouvrir cette porte. Si nous sommes un peu sincères avec nous-mêmes, Ja. on a du mal à ouvrir cette porte. Hogyha őszinték vagyunk, akkor bevallhatjuk, hogy hát azért egy kicsit nehéz kinyitni ezt az ajtót. Alors, on sait pas choisir toujours la paix. Nem tudjuk mindig a békét választani. Même les sœurs ne savent pas choisir toujours la paix. Még a nővérek sem tudják mindig a békét választani. Jean-Paul II, il y a 20 ans, donc peut-être certains n'étaient pas encore nés. Második János Pál 20 évvel ezelőtt mondta, lehet, hogy van, aki akkor még meg sem született. Jean-Paul II disait que la paix est le résultat d'une longue et exigeante bataille. Második János Pál azt mondta, hogy a béke egy nagyon kitartó és hosszú küzdelemnek a gyümölcse. Une bataille qui est gagnée quand le mal est vaincu par les biens. Egy olyan küzdelemnek a gyümölcse, amikor a jó legyőzte a rosszat. La paix, on ne peut pas la trouver par le mal, mais la paix est un bien qui se promeut par les biens. A békét a rossz által nem lehet megtalálni, a békét csak a jó által tudjuk megtalálni. Donc, la paix, les biens se trouvent par les biens. Hein? Il faut retenir ça. Pour trouver les biens, il faut passer par les biens. Ezt jegyezzük meg, hogy a békét, a jót a jó által tudjuk megtalálni. Je voudrais ouvrir une petite parenthèse sur ce qu'est le mal. Most így zárójelben egy kicsit szeretnék arról beszélni, hogy mi a rossz. Je ne vais pas rentrer dans des choses trop compliquées, mais nous avons tous l'expérience du mal. Nem akarok túl bonyolult dolgokat mondani, de valamennyien megtapasztaltuk már, hogy mi a rossz. Le mal n'est pas une force anonyme. A rossz vagy gonosz az nem egy névtelen erő. Le mal passe toujours par la liberté humaine. A rossz mindig az emberi szabadságon keresztül nyilvánul meg. Le mal a toujours un visage, un nom, le visage et le nom d'hommes et de femmes qui, à un moment de leur vie, ont choisi librement le mal. A rossznak mindig van arca és neve, mert férfiakon, nőkön keresztül nyilvánul meg, akik valamikor ezt választották. Il y a une responsabilité. Hein? Chacun de nous porte un peu de cette responsabilité dans le mal. Tehát valamennyien hordozzuk a felelősségét annak, vagy legalábbis egy kicsit, hogy a rosszat választottuk, vagy hagytuk. Et on peut dire que le mal, c'est un renoncement, renoncer aux exigences de l'amour. A rossz azt is jelenti, hogy lemondtunk a szeretet követelményeiről. Parce que l'amour est exigeant. Mert hát a szeretet sokat követel. Nous voulons tous l'amour. Mindannyian akarjuk a szeretetet. Mais à petit prix. De hát olyan olcsón. Jésus, il nous a aimés jusqu'au bout. Jézus a végsőkig szeretett minket. Il a vécu toutes les exigences de l'amour. Ő megélte a szeretet minden követelményét. Dans la joie de l'Évangile, le pape François, Ferenc pápa az evangélium örömében azt mondja, írja. Il reprend tout ça pour nous dire que sur la croix,
tout a été réconcilié par le Christ. C'est lui notre paix. Azt írja, hogy Jézus a kereszten mindent összefoglalt, és mindent kiengesztelt kereszthalál által. Et le pape François nous dit que pour nous, pour chacun de nous, le chemin vers la paix commence à partir de notre cœur. És azt mondja, hogy a béke valamennyiünk számára a saját szívünknél kezdődik. On ne peut pas imaginer la paix dans le monde avec des cœurs brisés, des cœurs en miettes. Nincs olyan, hogy béke a világban, miközben a szívünk 1000 darabra van törve. Les cœurs, vous le savez tous, si vous ne le savez pas, je vous l'ai dit, les cœurs dans la Bible représentent ce qu'on a de plus profond, le centre de la personne. Biztosan tudjátok, vagy ha nem, akkor elmondom, hogy a Bibliában a szív azt jelenti, hogy a lényünk legmélye, a lényünknek a középpontja. Donc c'est à partir de ce que j'ai de plus profond que la paix se reçoit et est appelée à grandir. Tehát amit a lényem legmélyén, középpontjában megélek, abból fakad a béke, és abból tud növekedni. Alors le cœur, mon cœur, ton cœur, parfois par contre c'est une plateforme de missiles de l'orgueil, de la violence, de la colère. Hát a szívünk, a szívetek sokszor egy olyan terület, ahonnan rakétákat lövünk ki, ilyen agresszív, meg rossz rakétákat. De mon cœur part de... A szívemből fakad az, hogy másokra lövök. Et donc, la paix commence en demandant à l'Esprit Saint de venir dans nos cœurs qui parfois sont durs, sont dissipés, sont brisés, de venir. A béke azzal kezdődik, hogy kérjük a Szent Lelket, hogy jöjjön és adjon a szívünkbe békét, szelídséget. De venir désarmer notre cœur. És hogy a Szentlélek jöjjön, aki lefegyverzi a szívünket. Parce que la paix, c'est dans les relations. Mert a béke mindig egy viszonyt is jelent. Il faut être au moins deux pour faire la guerre, pour être en Legalább két fél kell ahhoz, hogy háború legyen. C'est-à-dire que c'est dans la relation, c'est avec les autres. Ça se passe dans notre quotidien. La paix commence dans ma façon d'être en face des autres. A béke mindig úgy nyilvánul meg, hogy ahogy a mindennapjainkban éljük a kapcsolatainkat, ahogy a másik emberrel vagyunk. Alors, il y a beaucoup qui ont le mot paix sur les lèvres, dans la bouche. Sokan vannak, akik a békéről beszélnek, de csak a szájukkal. Mais il y en a très peu qui ont des graines, des semences de paix dans leurs mains. De nagyon kevesen vannak, akik a kezükben tényleg a béke magvait hordozzák. Autrement dit, il existe beaucoup de pacifistes, mais paix d'hommes, de paix. Tehát nagyon sok békepárti van, úgymond, de nagyon kevesen adnak békét. Et alors, je vous ai dit, la paix chrétienne, c'est une paix personnelle, mais ce n'est pas une paix individualiste. A keresztény béke az egy személyes béke, de nem individualista. Moi, si je vais bien, si les autres autour de moi crèvent, tant pis. Tehát nem azt jelenti, hogy én legyek békében, a többiek mögöttem csak pusztuljanak, ahogy akarnak. Nem ezt jelenti. Oh, l'importance est d'être zen. Rien me trouble. Je suis dans la quiétude. Az, hogy én ilyen zenben legyek, engem semmi meg nem érint. Je suis indifférent à tout ce qui se passe autour de moi. Hogy én közömbös vagyok minden iránt, ami körülöttem történik. Le Christ nous a jamais demandé d'être indifférent face à nos ennemis, mais à les aimer. Krisztus soha nem azt kérte, hogy legyünk közömbösek az ellenségeink iránt, hanem azt, hogy szeressük az ellenségeinket. Donc, si on se pose la question, quand enfin je serai en paix, tranquille, où personne me dérange. Tehát nem arról van szó, hogy jaj, mikor lesz már az, amikor úgy leszek békében, hogy engem senki nem zavar, senki nem piszkál, senki nem bánt. Bon, la réponse est a válasz. De mètre fois un mètre. De? De mètre fois un.
C'est un cercueil, c'est les mesures d'un cercueil. La réponse est, je serai indifférent à tout quand je serai dans un cercueil. Ez majd akkor lesz, hogyha majd egy koporsóban fekszem. La paix où personne ne me dérange, où je suis indifférent à tout, c'est de mettre fois un. És akkor majd tényleg közömbös leszek minden iránt, ami körülöttem Personne ne te van. dérangera plus là-dedans. Mais autant que tu es sur cette terre, la paix, De amíg itt vagyunk ezen a földön, a béke, la paix c'est une fatigue, ça demande. hát az egy fáradtságos munka. Et comme dit le pape François, ça commence maintenant d'une façon très artisanale. És azt mondja Ferenc pápa, hogy ez most kezdődik. Nagyon sok kézi munka kell hozzá. Ça commence maintenant la paix. Most kezdődik a béke. Ça commence pas demain, ça commence aujourd'hui. Si tu veux la paix, tu dois commencer aujourd'hui, d'une façon très artisanale. A béke nem holnap kezdődik, hanem ma. Ha békét akarsz, ma kezd el, és dolgozzál rajta. Si on commence à jeter de gouttes d'eau très sales dans une rivière, on imagine que la rivière devienne bientôt toute sale. Tudjuk, hogy ha egy folyóba piszkos vizet öntünk, akkor egy idő után piszkos lesz az egész folyó. Si nos cœurs ne sont pas en paix, notre monde ne sera jamais en paix. Ha a szívünk nincs békében, akkor a világunk soha nem lesz békében. Notre monde global, mais aussi notre monde à nous, notre famille, notre cercle d'amis, notre lieu de travail. Ha mi saját környezetünkben, családunkban, munkahelyünkön nincs béke, akkor a világban sem lesz. Si mon cœur n'est pas pacifié, moi je suis vulnérable à toute forme de division. Ha a szívem nem békés, akkor nagyon ki vagyok szolgáltatva mindenféle megosztottságnak, ami körülöttem van. Tout ce qui n'est pas pacifié en moi donne prise au mal. Ami nincs bennem, ami nem békés bennem, az nagyon ki van szolgáltatva a rossznak. Alors, est-ce que notre cœur est habité par de peurs, de mécanismes de défense? A szívünkben van sok félelem, vannak védekező mechanizmusaink. Est-ce que je sens une pression, une tension? Je me sens tiraillée de toutes parts. Azt érezzük, hogy a szívünkben megosztottság van, feszültség van. Mon cœur, c'est le premier lieu du combat. Tehát a saját szívem a küzdelmemnek a legelső helye. Mais attention, notre combat, c'est un combat qui répond à une promesse. De figyeljünk arra is, hogy az én küzdelmem egy olyan küzdelem, amihez egy ígéret kapcsolódik. Alors, si vous avez le temps, vous pouvez prendre l'évangile de Saint Jean au chapitre 14. Ha van időtök, akkor olvassátok el János evangéliumának a 14. fejezetét, az első verstől kezdve. Il y a la promesse de Jésus pour toi. Ebben van Jézus ígérete számodra. Que votre cœur ne se trouble pas. Ne nyugtalankodjék a szívetek. Je vous laisse ma paix. Békességet adok nektek. C'est ma paix que je vous donne. Az én békémet adom nektek. Que votre cœur ne se trouble ni s'effraie. Ne nyugtalankodjék a szívetek, és ne féljen. Et à la fin du chapitre 16, je vous dis toutes ces choses parce que vous ayez la paix en moi. Mindezt azért mondtam nektek, hogy békesség legyen bennetek. Dans le monde, vous avez à souffrir. A világban üldözést szenvedtek. Mais gardez courage. De bízzatok. J'ai vaincu le monde. Én legyőztem a világot. C'est le testament de Jésus, c'est sa promesse pour toi. Ez Jézus végrendelete. Et donc c'est fort de cette promesse que nous pouvons nous lancer dans ce combat. Úgyhogy ezzel az ígérettel, amit már megkaptunk, ezzel kezdhetjük el a küzdelmünket. Et l'arme très simple de ce combat, c'est la prière. És van egy nagyon egyszerű eszköz ehhez a küzdelemhez, az imádság. La prière consiste à être en présence de Dieu. Az ima azt jelenti, hogy Isten jelenlétében vagyok.
Même une prière très très simple. Parfois on a l'impression que ça se passe rien. Még egy nagyon egyszerű imára is érvényes, lehet, hogy azt érzem, hogy nem történik semmi. Mais si à la fin notre cœur est paisible, De hogyha a végén békesség van a szívemben, akkor igenis történt. Donc cette promesse doit nous porter. Encore Saint Paul nous dit, le Seigneur est proche. A Jézusi ígéretnek hordoznia kell bennünket, és Szent Pál azt is mondja, hogy az Úr közel van. Donc notre combat, c'est de nous ouvrir, de accueillir cette proximité de Dieu. A küzdelmünk tehát az, hogy megnyissuk magunkat, és engedjük, hogy befogadjuk Istennek ezt a közelségét. Et la paix, c'est important aussi pour discerner, pour poser des choix. A békehoz is fontos, hogy meg tudjunk különböztetni, hogy választani tudjunk. Quand nous sommes habités par toutes sortes de troubles, d'inquiétudes, d'agitation, Amikor zavar van bennünk, amikor békétlenek vagyunk, nous sommes comme un jouet entre les mains de nos émotions. olyan, mintha az érzelmeink játszanának velünk, C'est pas possible de choisir. akkor nem tudunk választani. Parce qu'on risque vraiment de se casser la figure. De prendre un mur. Akkor hát ott van a veszély, hogy pofára esünk. Alors, quand il y a un problème qui vous enlève la paix, Amikor egy olyan probléma van, ami elveszi a békességünket, l'urgence, c'est pas de résoudre les problèmes, akkor nem az a legsürgősebb feladat, hogy megoldjuk a problémát, hanem mais c'est de demander la paix, de retrouver un minimum de paix pour regarder bien quel est le problème. hanem hogy megtaláljuk a békét, legalább valamennyi békét, hogy szembe tudjunk nézni a problémával. D'habitude, on fait le contraire. Hein. Je sais pas si vous, peut-être Általában pas az vous, mais moi, je ellenkezőjét fais le csináljuk, nem tudom, ti hogy vagytok ezzel. Donc, comment retrouver ce minimum de paix? Oui, c'est la prière, c'est l'écoute de la parole de Dieu. Hogyan találjunk vissza egy minimális békéhez, Isten igéjén keresztül, az imán keresztül? Un écoute, pas seulement l'écoute d'une parole de la Bible, mais c'est l'écoute aussi de ma sœur, de mon frère. Nem csak Isten igéjét hallgatjuk meg, hanem a testvérem, nővérem szavát is. Et de m'appuyer, de faire mémoire de cette promesse de Jésus pour moi. És újra arra támaszkodom, hogy Jézus mit ígért számomra. Mais rappelez-vous ça, ça n'existe pas une vie spirituelle qui se déroule de façon tranquille et sans histoire. Emlékezzetek rá mindig, hogy nincs olyan lelki élet, amiben nincsenek feszültségek, problémák. Ilyen nincs. Ça n'existe pas. Ez nem létezik. Une grande sainte italienne, Sainte Catherine de Sienne, Egy nagy szent, Sienai Szent Katalin elle disait que sans guerre, il n'y a pas de paix. azt mondta, hogy háború nélkül nincs béke. Sans la guerre, tout ce qui est en nous, ça nous éclate, ça nous divise, ça nous bouleverse. Ez azt jelenti, hogy háború mindaz ellen, ami minket megoszt, megzavar. Notre combat, ce n'est pas d'être fort, d'être costaud, de résister à tout. Nem azért küzdünk, hogy erősek legyünk, hogy ellenálljunk, hanem Notre combat, c'est d'adhérer au Christ. azért küzdünk, hogy egyesüljünk Krisztussal. Lui permettre de faire quelque chose pour nous. Megengedni Jézusnak, hogy ő tegyen értem bennem valamit. Saint Paul, dans plusieurs de ses lettres, nous dit ça, hein, dans le deuxième épître aux Corinthiens, il dit « Ma grâce te suffit ». Szent Pál a második korintusi levélben azt mondja, az én kegyelmem elég neked. Ma puissance se manifeste dans ta faiblesse. Mert az én erőm a gyengeségben mutatkozik meg. Il dit aussi « Je peux tout en celui qui me rend fort ». Azt is mondja Pál, hogy mindenre képes vagyok abban, aki erőssé tesz engem. Alors quand le trouble nous prend, amikor belülről összezavarodunk, répétez ça. Je peux tout
en celui qui me rend fort. Mondhatjuk ezt az igét, mindenre képes vagyok abban, aki megerősít engem. Si j'étais un bon prédicateur qui vient d'Afrique, je pourrais apprendre Hogyha par most cœur egy tout ça. olyan prédikátor lennék, aki Afrikából jön, Je viens pas d'Afrique, mais je fais apprendre quand même par cœur. Donc, je peux tout en celui qui me rend akkor azt fort. mondom, hogy jegyezzétek meg kívülről, de azért most is mondom, jegyezzétek meg. Je peux tout. Mindenre képes vagyok. Ils peuvent répéter. Je peux Ismételjük. tout Mindenre képes vagyok en celui qui me rend fort. abban, aki megerősít engem. Je peux tout en celui qui me rend fort. Mindenre képes vagyok abban, aki megerősít engem. Oui, croyez pas encore. Még nem hisztek eléggé, úgyhogy még. Je peux tout Mindenre képes vagyok en celui qui me rend fort. abban, aki megerősít engem. La paix, hein, les démons font tout pour nous enlever la paix. Parce que c'est dans la paix que Dieu agit en nous. A világ mindent megtesz azért, hogy elvegye a békénket, hiszen Isten a békességben cselekszik. Être fort, ça veut pas dire être infaillible. Erősnek lenni nem azt jelenti, hogy tévedhetetlenek vagyunk, Invincible, c'est pas ça. vagy legyőzhetetlenek. Nem erről van szó. Être fort, ça veut dire ne pas se décourager. Erősnek lenni azt jelenti, hogy nem veszítem el a bátorságomat. Mettre ma force en Dieu Istenbe helyezem az erőmet. et rebondir plus haut chaque fois que je tombe. És hogyha elestem, akkor mindig magasabbra pattanok vissza. La petite Thérèse disait, je ne me découragerai jamais. Kis Szent Teréz azt mondta, soha nem fogom elveszíteni a bátorságomat. Elle le disait à chaque fois qu'elle se décourageait. És ezt minden alkalommal elmondta, amikor elveszítette. Donc, c'est pas un problème de tomber. C'est un Úgyhogy problème de ne nem pas az a rester probléma, collé hogy- par terre. Nem az a probléma, hogyha elestünk, hanem az, hogyha a földön maradunk. Je peux tout en celui qui me rend fort. Mindenre képes vagyok abban, aki megerősít engem. Et c'est un grand combat pour nous d'accepter d'être fragile, d'être vulnérable. És ez is egy küzdelem számunkra, hogy elfogadjuk, hogy gyengék vagyunk, sebezhetőek vagyunk. C'est un combat pour nous de découvrir que cette paix, ce n'est pas le fruit de ma force personnelle, mais c'est l'accueil d'un don. És az is egy küzdelem számomra, hogy a békét elérni azt nem a saját erőfeszítéseimmel fogom, hanem azzal, hogy befogadok egy ajándékot. Donc, aujourd'hui, Dieu vous lance un défi, un combat. Úgyhogy ma Isten egy kihívást intéz hozzátok. Ouvre ton cœur, Nyisd meg a szívedet, ouvre ta porte. nyisd ki az ajtódat, Accueille le don que Dieu veut te faire. és fogadd be azt az ajándékot, amit Isten adni akar neked. Accueille ce don, laisse-le fructifier en toi. Fogadd be ezt az ajándékot, és engedd, hogy gyümölcsöket hozzon. Accueille Jésus. Fogadd be Jézust, Il va rassembler ton cœur. majd ő egyesíti a szívedet, Il va recueillir miette par miette, là où il est. összeszedi a darabkákat, Il va le rendre un cœur capable d'aimer, de se laisser aimer. és egy olyan szívvé fogja tenni, ami képes befogadni, képes szeretni, Un cœur qui porte ce beau fruit de la paix. és egy olyan szívvé fogja tenni, ami a békének ezt a szép gyümölcsét tudja teremni. Recherche la paix, Keresd a békét, poursuis-la és járj utána, et sois heureux. és légy boldog. La paix du Christ. Jézus békéje legyen veled.